A cső mindenkit, HKS, vagyis Bendegúz, itt van Pink Pig, magyarul Márko. Sziasztok! Itt van Fox, vagyis Gyurci. Sziasztok! És itt van Fresh, azaz Máté. Szia! Úgyhogy Na. Survival-özni fogunk. Szokás szerint klasszik MC szerver, ügyes vagy Gyurci, menjél, és... én csak a zombit szeretném innen leütni, lehet spártázni a hegyről. Oké, addig mi menjünk fát vágni. Gyertek. Itt egy creeper, vigyázzatok. Lehet itt is spártáztam a zombit. Én meg a creeper gyűjtölöm. Na, de valaki más helye. Nagy csalás azt Birkát, mondja. ja, de nem csak mi vagyunk a szerveren. Mi nagy csalás? Nagy csalás lenne, ha tépézni? Mert leestem a hegy másik oldalára. Nem, tépézesz lehet. Oké. Biztos? Biztos. Na, mi addig vágjunk fát, mert este van. Tényleg mi az Isten ez? Ti meg miért vagytok ennyire némák? Beszélni kell Én emberek. már itt vágom a fát, nagyba. Bedegusz légy szeptem. Jaj, nézd, zombi! Hát te félelmetes, Jézusom! Várjál! Ki zombi! Várjál, segítek! Hol vagy? Ez a legkeményebb az egész. Ilyen kis... Szerintem elsőnek Nem is. káromkodunk videó. Ez nem káromkodás, hogy a legkeményebb. Előbb mondtál valamit. Szerintem benne jó lenne, ha azt felfelelni ki egy zombi. De miért rám tépézzenek, ha nekem ki van kapcsolva a chat? Ja, bocs. Na gyerekek, kinek van? Várjatok, itt a creeper! Figyeljetek, van bokrom. Menjünk le bányászni? Hát még el se kezdtem, még egy adóra házat kéne építeni. Ja, jó van. Friedrich von Ipubetyár meg Lia Creepert kézzel. Várjatok, megyek, csak megöltem a creepert. Gacsi getting wood, az igen. Most kapom meg. Na gyertek, én majd tetőzem magyban a házat! Gyerünk! Nem a házukban. Nem baj! Jó, a putyunk csak technikai gondok okozódtak. Jó, de jó. Itt vagyunk, csak technikai gondok akadtak, vigyázz! Márkóval, mivel elkezdett nagyban énekelni. Nem baj, ingyen föld. Az berabban a videó elején. Az mindig jó. Az ingyen föld, az mindig jó. Vigyázzál, már zombi is jön. Agyonütöm egy fabaltával. De ne engem üssé, Márkó. Hát itt nagy baj vagyok a zombival. Szerintetek meddig bírja idegig el? Meddig. Én elmegyek fát vágni. Itt egy zombinál, de a zombinál miért mindig áll? Kinézett rá az Enderman-et. Máté gondolom. Nem, én nem néztem rá. A szép vasásós. Ah, tényleg. Zombi. Én neki is. Enderman. Endermanos. Egyébként azt még elfelejtettek mondani, hogy nem biztos, Sok voltam neki. nem biztos, hogy minden videónál mindenki ott lesz, minden Survivor résznél, mivel ugye valaki hiányzik, nem bír feljönni, és akkor nem hagyhatunk azért olyan sok időt videó nélkül. Főleg, hogy most már nem sokára lehet, hogy GTA San Andreas végigjátszás is elérhető lesz, de mindegy. Tehát az biztos szerintem, hogy Bendegúz meg én, tehát hogyha mások nem és mi ketten biztos, hogy leszünk. Hát azért lehet, hogy csak... Hát a GTA-ban nyilván csak én. És majd én is Hát nem igyekszem biztos, hogy lenni. Megpróbálok minden videóban ott lenni. Jó lenne még egy kicsit a fát vágni. Vigyázz, ott már egy vágom a creeper fát. jobbra! Fú, Isten. Sok az Az ember. igen, látod, hogy eldobta? Én vágom a fát. Közben két creepert lehet látni a Ingyen főd. vízbe úszni. Ingyen food. Most hogy nem úgy kell beszélni, mint egy narrátor, nem tudom, hogy a híradó vezetője. Ugye visszaszokni lesznek kell, gyerekek. csí videók is. Nem lesznek. Nem lesznek? Itt Miért nem? Vigyázz, ott egy zombi neked, Márkó, vagy... FPS droppol a csénekem. Jó, bocs, így Az a baj. leütöttelek. Ja, de nem, próbálj már meg megölni. Ó, de szép! Jó, elég ment. Na gyere. Hol vagy te szívem? Hol van? Fél HP-n marad! Ne! Elvenem a cigányt, várjál. Azt neked már fakardod van. Na, dobott Enderpearl-t, és elteleportált a hullája, nem tudom, hogy. Láttátok? Elteleportált Mire jó a az hullája. Enderpearl? Fél HP-n maradt. Hát az nem is. Balfasz.
Na, akkor komolyan kezdjük már valami normális izét, ne csak itt öljük egymást, öljük a izéket. Na egy pillanat, Újra itt vagyunk. Már nagyban toljuk. Ugyanúgy járunk, mint az előbb, kb. 20 perccel ezelőtt, mert kb. 20 perc volt a vágás. Rendben. Na vágjuk a fát. Na, kéne kaja. Valakinek van kajája? Nincsen. Temetni. De én most elindulok bányászni. Már rögtön találtam Nekem van vasat. plán, de én nem fogok kihozni a konyhából. Ha. Visz forever. Na, kezdjek el valami házat építeni? Vagy most megteszed a kis is? Légy szíves, Márkó, ne énekelj copyrightos számokat, jó? Mert le fog minket tiltani a YouTube közt. Miért mit énekeltem? Mit tudom én, de ne énekelj semmit. Az lesz a legjobb. Ne énekel semmi. Hát jó, akármelyik lehet copyrightos. Na, mit csináltok? Én bányászok nagyba. De itt már a házból elkezdtem egy bányát. Hallod, Márkó, kiszedted a vasat? Ház? Aha. Benne gúz ház. Ja, akkor jó. Putri, elnézést. Én kérek elnézést. Az a kis fadoboz. Márkó, ragálj vissza oda részes a workbenchet. Thank you. Fú, mennyi Veri a crafting macskám. table van. Na, most hirtelen Ezek a már... szóviccek, emberek, ezek a szóviccek. Te! Emberek, valakinek nincsen köve, mert ki kéne Raga- nyitni a vasat. Raktam be 20 szemet. Aztán már ennyire Fél HP. Na. Nekem egy HP-m van. Ajtót. Kéne ölni valamit. Workbench-re lehet rakni ajtót? Lehet, ha. Én úgy vélem, elindulok vadászni. Á, tehén. Tehén. Na, Itt igen, nincs ment timber. első lépés. Craftoljunk botot. Botot. Második lépés. Ez Valaki- az van. Valaki Húsi. adjon már követ. Van 2 kő, ja, már kivetted. Nálam van 9 vas, érsz. Akkor az dobja, Deci. 2 vasércet. 3. Itt az összes. Jó. Na, nem bírok Én beugolni. elindulok vadászni, emberek. Jó van. Miért van Valaki- 2 crafting table? Valaki adjon 3. nekem. 3. Valaki adjon már nekem 6 követ. Követ. 6 követ, igen. Nekem van 2. Várj, így lesz az igazi. 4 crafting table. Milyen craftoltál te 4-et? Hát mindenki craftolt egyet, gondolom. Nem, 5 darab van, elnézést. 5. De jó. Van egy lent a bányába is. De hol a bánya? A háznál, nem? Hát... Ez a... De nem ugyanaz, ami kint van, na mindegy. Máté, megvan már a... követ. A 4. Oké, az pont elég. Várja, adom. Need. Akkor elkezdjek házat építeni? Hát kezdhetsz nyugodtan. Normális. Még izén sincsen alapanyagunk, de azért már a házban gondolkozik, hogy nézzen ki, gondolom. Hát az a legjobb. De ez a ház eddig a legmencibb, amit építettem. Chest, alatta egy furnace, és a ajtó alatt egy workbench. Az nagyon komoly. Ilyen jó putring még egyszer nem volt. Egyszer. Maximum hardcore volt ilyen jó putring. Ja, hardcore is jó putring. Na. Én még megyek fát vágni. De jól néz ki, gyere itt nézd, van ilyen tök jólból. Az ott mi? Vannak birkák. Jó, de nem csak mi vagyunk a szerveren. És? És hogyha nem bírunk aludni. Hát én csak azt mondtam, vannak birkák. Betettem egy kőkardot a chestbe. Van szép. Igazából szerintem akkor azzal le tudnánk homolni, nem?
Na nekem itt már van 3 darab birch saplingem. Na, akkor... Majd összeszedek egy Gyerekek, irányvadászni. Már ezt... Már egy ötször olyan... mondod, hogy mész Ja, azóta Jó, is de van azóta meghaltam egyszer. Már azóta vadászik. Nem, azóta Ja. meghaltam egyszer. Itt van 2 tehén. De jó, 3. Ne öld meg őket, azokat ne majd gyag le, izé. ne gyag le. Én most teheneket gyakok. De ne öld meg őket, meg kell majd izé. De kaját akarok. De te se énekelj. Jó van, bocsánat, copyrightos számot énekeltem szerintem. De nem, biztos, hogy nem copyrightos. És de akkor miért mondtad? De nem copyrightos, hát a paródia. Jó. Hogy lehet copyrightos? Hát Jó, de sehogy. lehet, hogy izé copyrightos a copyright, mint tudom én. Nem tudom, miről A beszéltem. kopinak a kopia. Hát. Itt múzika tehén. Jó búzás neki. Jó Viszont húzás. Jó Jó, búzás. húzás. Üzeld meg neki. Nyugodtam. Na, de jó, már van 8 husim. Ezzel a videó lesz egy És most van. dislike. Nem lesz. Csak lájkokat fogadunk el. Ezt előre mondom. Letéltem az értékelési Ja, lehetőséget. A gyerekek nagy nehezen visszataláltam. Ó, az egész Már szép én is. is megyek vissza, mert már van 9 husim. Oké, hova építetek házat, emberek? Steak. De ugye nem öltétek meg az összes telnet. Na, Jó, hát, itt még Nem, van- csak egy van. 3-at, 4-et. Nem, itt, Ötöt, még, itt, hatot. itt egy még biztos van itt. Fördészen itt van. is van egy, Aha, itt úgyhogy van. lesz. De oldjátok már föl, légy szíves. Új, Bocsánat. ne, meghaltam! Azt hiszem a cuccaidat várja. Ó, Léci! Perbek. Ó, köszi Gyurci. Akkor, Egyes szinten van, karaj. Összeloptam tőled. csak akkor Léci, add már vissza már. Hárdon egyből meghalsz a kajacsíktól? Aha. Mitől? Kajacsík, Hard. hogyha lemegy. Ja. De nem hardcore-on, hardon. Hardon, igen. Hardon. Van Gyurci, már itt vagyok, Léci. mit volt? Kardod volt? Jó, elég a kard meg a cselkány, így jó. Csak még a húsit Várj, süt ezt meg már. azt Hány kértem perc süt. videó lesz? Bányát hallok. Hát majd igazából... Mennyit fölveszünk, azt megvágjuk 15 percekre. Ja, és a végére pedig bevágok majd egy ilyen állandó részt, ami a videók mögött van. Hogy itt tudom én majd lesz valahogy. Ja. Outro-nak hívják. Lenne baki parádé. Emberek, húsosztás van. Az vagyok lehetne. Az biztos. Nem, Milyen nem, jó volt. nem, Mikor mert- tudjátok alatt ez a szena. Senki nem ismeri. Benny Hill számít, de én ismerem. Ja. Gyere, Gyurci, Én nem kajaosztás emberek. Várjatok, megyek. Atyának megpajam, de nyugodtan adhatsz. Futok le a hegyről. Én adjatok bányászt, én kaját. hát most már tényleg már nem jutott, nekem is csak egy jutott lesz. Ha valakinek kell, akkor még van a kemencébe. Nekem Nem. Van kell. még a izébe. Az az enyém. Nyugalom, nem lehetek kannibál? Nem. Fenébe. Nem igaz, hogy elkapta előlem. Hol a szenünk? Nehogy azzal égessél te! Fával Jó. is. Van szenünk. Csináljad Istenbe már csinálok kártyát. egy házat. Tudod. Hol a szén? Tudsz adni, Nem Máté? tudom. Máté? Itt izével így Betettem a chestbe. Itt van. Milyen szép Benci fülhallgató. Enyém is jó. Vas! Csóton cigány. Hol van a izé? Adjál már szenet, Máté. Kraftoljak nektek vasját? Kinél van a... Elindulok bányászni szerintem. Hallod? Ott Kinél van van a szén? benne. Kinél van a szén? Vigyázat. Kivették, pedig volt 20. Bendi, nálad van a szén? Én azzal égettem. Én meg fucket craftoltam belőle. Ja, akkor adsz fakelt, légy, én is ezt akartam. Nine. Adja már. Fakijázzuk körbe a házat. De Háztat. most van 11 szén a izébe. Crafting, vagy crafting table? Cseszde. Most csinálok Na nagyon én listát. elindulok bányászni. Én majd nagyban bányászok. Bányázgatsz. Várj, itt a hágybe beleépít